Na hát akkor fönn vagyunk 1950 méteren. A Maci feljött ide a kis aksiával. Szerintem 1300, hát 1500 színnél vagyunk. És még nem merült le. Nagyon kemény, és itt van a Big Lasher, itt a jobb oldalon, reméljük itt van, de nem úgy néz ki. Hallod? Szóval Maci a kis aksival, 375-ös aksival, 1570 méter, és még nem merült le. Mondjuk persze mi pirosba jöttünk, a lilába. Nem vagyunk ki annyira. De itt vagyunk. Ciao. Big Lasher út 1956 méter. És a Bosch azt mutatja, hogy 1951. 5 méter csal a Bosch. Maci feljött. És hogy még többet látunk, egy kicsit teljes legyen a kép. Elmegyünk a izéhez. Nincsen messze, ezen az avason is el lehet menni. És az van egy ilyen rohadt nagy völgy. Rád bízom, mert nincs szabad asztal, csak szólok. Na, köszönöm.